15. században az európaiak új, közvetlen kereskedelmi utakat kerestek Ázsiába a megdrágult földközi-tengeri közvetítő kereskedelem kikerülésére. Az elsők a portugálok voltak, akik Afrika partjai mentén hajózva jutottak el Indiába és Kínába. Ők a hosszú tengeri útvonalak mentén elhelyezkedő, stratégiailag fontos erődök, városok megszerzésére törekedtek, a felfedezett szárazföldek belsejét nem próbálták meggyarmatosítani. Az alig 1 milliós népességgel rendelkező Portugáliának nem sok esélye lett volna nagyobb területek elfoglalására, a megtartásuk pedig végképp lehetetlen volt. Ezért kulcsfontosságú helyeken megerősített kereskedőtelepeket hoztak létre, ahonnan ellenőrzésük alatt tarthatták a tengeri útvonalakat, a keleti árukkal megrakott hajóiknak pedig védett helyeket biztosítottak. Spanyolország a másik olyan ország, amely részt vett a földrajzi felfedezések elindításában. A spanyolok a királyi pár megbízásából az Ázsiába vezető nyugati utat követve érték el, fedezték fel és gyarmatosították az új világot, Amerikát. Érdekesség, hogy az amerikai kontinens a világgazdaság kialakulásában betöltött szerepén túl hogyan változtatta meg az európai étkezési kultúrát. Az új ízek, az új alapanyagok az elmúlt évszázadok alatt olyan elterjedté váltak Európában, hogy sokan már nem is tudják, hogy eredetileg honnan származnak. Közép-Amerika az őshazája például a magyar konyha népszerű fűszerének, a paprikának. Amerika adta a nagyvilágnak a burgonyát, a paradicsomot, a babot és az étkezési tököt. A kukorica az elsők között Kolombó közvetítésével került Európába, és ez a növény az emberi táplálkozás és az állatok takarmányozása szempontjából napjainkban is nagy jelentőségű. A napraforgó is Amerikából származik, amely igazán értékessé a 18. század elején a napraforgó olajsajtolás módszerének szabadalmaztatásával vált. Amerika felfedezése előtt a dohányt sem ismerték Európában, ahol a 17. század elejétől terjedt el nagyon gyorsan a dohányfüst beszívásának élvezeti szokása. Spanyol-Amerika a 16. században elsősorban mint nemesfém kitermelő terület kapcsolódott az európai gazdasághoz. A bányákban kezdetben indián őslakosokat, később Afrikából behurcolt rabszolgákat dolgoztattak. Az Amerikából Európába áramló nemesfém és a felfedezések következtében elérhetővé váló új piacok a 16-tól 18. századig terjedő időszakban teljesen átalakították a világgazdaságot. Az addig viszonylag kevés szállal egymáshoz kötődő gazdasági régiók az európai alárendelve, de egyre intenzívebben kapcsolódtak össze. A kontinensek között a kereskedelmi kapcsolatok rendszeressé és folyamatossá váltak, kialakult a világkereskedelem. Az új világból a nemesfémeken kívül a trópusi ültetvényekről származó cukrot, gyapotot, rumot, dohányt, kakaót és indigót, vagyis nyersanyagokat és élvezeti cikkeket exportáltak Európába. Cserébe késztermékek, iparcikkek érkeztek Amerikába. Az egyik legjövedelmezőbb vállalkozássá a nyugat-európai, főleg angol közvetítéssel zajló afrikai rabszolgakereskedelem vált, aminek az alapja az amerikai kontinens egyre növekvő munkaerő szükséglete volt. Európából tűzfegyvereket, modern használati tárgyakat, kelméket és alkoholt vittek Afrikába, cserébe a rabszolgákért. Őket az óceánon áthajózva a nyugat-indiai szigetvilág rabszolgapiacain nagy haszonnal értékesítették. Ázsia megőrizte fontos szerepét, az európai kereskedők fűszereket, selymet, porcelánt és teát importáltak onnan. A kontinensek között megélénkülő kereskedelmi kapcsolatok miatt az Atlanti-óceán partvidékén új kereskedelmi központok jöttek létre. Ilyen volt a portugál Lisszabon, a spanyol Sevilla, később a spanyoloktól Hollandia néven függetlenné vált németalföldi Antwerpen és Amsterdam, valamint az angliai London. A kialakuló világkereskedelemben a vevők és eladók egymásra találása kezdetben nehézkes és esetleges volt. Az árucsere, maga a vásárlás is igen körülményesen zajlott, főleg ha nagy mennyiségekről volt szó. Az üzletkötés megkönnyítése céljából alakultak ki a tőzsdék. Ezek abban különböztek az addig megszokott piacoktól vagy vásároktól, hogy a kereskedők nem vitték oda az árukat, azokból elég volt csak mintát mutatni. Másik oldalról pedig a vevőknek nem kellett rögtön fizetniük az áruért, csak megállapodtak az eladóval a mennyiségben és az árban, vagyis megkötötték az üzletet. A lebonyolítás a tőzsdén megbeszéltek szerint egy írott szerződés alapján a későbbiekben történt. Mindez lehetővé tette, hogy sokkal nagyobb mennyiségű áru sokkal könnyebben cseréljen gazdát, ezzel további lehetőséget adva a kereskedelem fejlődésének. A kor gazdasági újdonsága, hogy több gazdag kereskedő együttesen részvénytársaságot alapíthatott,
amiben a tulajdonjogot egy értékpapír, azaz a részvény igazolta. A tőkét biztosító kereskedők ez alapján és a tulajdonjog arányában részesedtek a társaság jövedelméből. Ez a társtulajdonosi forma olyan vállalkozásoknál alakult ki, ahol a tőkeigény olyan magas volt, hogy egyetlen befektető anyagi lehetőségeit meghaladta. A kivételes helyzetüknek köszönhetően Portugália és Spanyolország a 16. század közepéig katonai és politikai nagyhatalommá váltak, de mivel a felfedezések előtt nem volt fejlett gazdaságuk, a század második felétől gyorsan hanyatlásnak indultak. Az iparuk elmaradottsága miatt Európa más országaiból vásároltak késztermékeket, amiért a gyarmatokról könnyen megszerzett nemesfémmel fizettek. Ennek következtében a pénz kiáramlott az ibériai félszigetről, és bekerült az európai pénzforgalomba. A tőke, vagyis a befektetésre felhasználható pénz pedig más országokban halmozódott fel. A világ gazdasági központja, Európa legfejlettebb térsége, Hollandia, Anglia és Észak-Franciaország lett. A középkorban meghatározó szerepet betöltő levantei kereskedelem is teljesen elvesztette jelentőségét, hiszen az óceánokat átszelő fő kereskedelmi útvonalak már elkerülték az észak-itáliai városokat. A 15. században Európa még arany és ezüst hiánnyal küzdött, a felfedezések hatására ez a hiány megszűnt. Sőt, a nagy mennyiségű beáramló nemesfém inflációt eredményezett, vagyis csökkent a vert pénz értéke. Ráadásul a 16. század folyamán a nyugat-európai országok népességnövekedése tovább folytatódott, amit a helyi mezőgazdasági termelés nem tudott hasonló ütemben követni. Az életkörülmények romlani kezdtek, az élelmiszerek, különösen a kenyérgabona iránti kereslet megnőtt. Az infláció és a keresletnövekedés együtt ugrásszerű áremelkedést okozott, amit árforradalomnak nevezünk. A nyugat-európai élelmiszerkereslet növekedése és az árak emelkedése lehetőséget teremtett a közép- és kelet-európai földbirtokosok számára, hogy a mezőgazdasági terményeiket nagy haszonnal tudják értékesíteni. Nyugat-Európához képest az Elbe folyótól keletre elhelyezkedő területek a gazdasági és társadalmi fejlődésben elmaradottabbak voltak, és az új helyzet az előrelépés helyett a régi feudális viszonyok megerősödését eredményezte. A földesúr, hogy a mezőgazdasági termékek eladásának hasznából mindinkább részesüljön, a jobbágytelkek rovására a földek egyre nagyobb hányadát vonta saját kezelésébe, és a megnövelt majorságban természetesen a jobbágyai dolgoztatta, akiknek az ingyen munkája, vagyis a robot, az egyik legfőbb úrbéri kötelezettséggé vált. Nyugat- és Kelet-Európa között kialakult a kontinentális munkamegosztás, míg nyugaton gyorsan fejlődött az ipar és a kereskedelem, keleten továbbra is a mezőgazdaság jelentette a gazdaság alapját. Az ipar fejlődését Európa nyugati felében az ösztönözte leginkább, hogy a céhes termelés a megnövekedett igényeket nem tudta kielégíteni. A kereskedelemben meggazdagodott vállalkozó réteg a pénzét az iparba fektette be, és egy új termelési formát hozott létre. Ez volt a manufaktúra. A manufaktúrában a tőkés vállalkozó biztosította a termelés feltételeit, vagyis a helyiséget, a munkaeszközöket és a nyersanyagot. A termelési folyamatokat részekre bontották, és a munkát szakképzetlen, ezért olcsóbb bérmunkásokkal végeztették. Az előállított késztermékek minősége ugyan romlott, de a nagy kereslet miatt a termelékenység növelése sokkal fontosabb volt, hiszen mindent el tudtak adni. Jó példa a gazdaság átalakulására a 16. századi Anglia, ahol a megnövekedett hazai, európai és gyarmati igények miatt gyorsan nőtt a posztómanufaktúrák száma. Ezek egyre több nyersanyagot igényeltek. Mivel a posztó egy gyapjúból készült vastag szövet, a juhtenyésztés jövedelmező vállalkozássá vált. Az angol nemesség egy része, vállalkozó, úgynevezett gentry lett, és bekapcsolódott az árutermelésbe. A juhoknak szükséges legelőket a közös földek és a szántók bekerítésével biztosították, az addig a földeken dolgozó parasztok ezzel elvesztették megélhetésüket, kényszerűségből pedig csavargóvá és bűnözővé váltak. Az angol parlament szigorú törvényekkel vetett véget ennek az állapotnak, a nincsteleneket a szerveződő manufaktúrákba kényszerítették, ahol bérmunkásokká váltak. A feudalizmus régi rendszere teljesen megszűnt, helyette megjelent a kapitalizmus. A kapitalista gazdasági rendszer alapja a hasznot hajtó befektetés, vagyis a tőke. A vállalkozások és kereskedőtársaságok hasznot remélve versenyeznek egymással, és a megtermelt javak és szolgáltatások eloszlásáról a piaci viszonyok döntenek. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló.
A videó leírásában extra gyakorlási lehetőséget is találsz az érettségéhez. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához kapcsolódó érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a videó, akkor iratkozz fel a csatornára, ahol hasonló és lényegre törő összefoglalókat találsz az egyetemes és magyar történelem legfontosabb érettségi témáiról. Jó munkát, sok sikert!